Sziasztok! Ádám vagyok, üdv a csatornámon. Ma arra gondoltam, hogy megmutatom nektek egy napomat így munka közben. Megmutatnám először az autót. Ez egy céges kis teherautó, egy Toyota Hiace. Szerintem nálatok is van ilyen, biztosan ismeritek. Na, ez egy jó felszerelt autó. Megmutatom, így minden el van rendezve, mindenféle alkatrész van nálam, tehát különféle érzékelők, Winchester-től a csavarig, minden. Itt van egy kézmosó, ahol lehet kezet mosni, hideg víz, meleg víz. Ezt amikor az autóval megyek, akkor folyamatosan van egy második akkumulátor az autóban, megmutatom, itt oldalt. Szóval az az akkumulátor nem az autóé, hanem ez egy extra, és van egy mikrohullámos sütőm is, illetve az inverter 220 voltot csinál a kocsiba, szóval tudom tölteni a laptopot, a szerszámokat, bármit, amihez nekem villanyra van szükségem. Na, belül teljesen kényelmes, én nagyon szeretem. Olyan, mint az ember egy Land Rovert vezetne, tehát így magasabban ülsz, kilátsz, tök jó. Itt oldalt van egy ilyen, hát egy hűtőtáska, ebben van az ebédem, üdítő, gyümölcs vagy ami kell. A kamerát felszereltem, majd ha vezetek közben tudok beszélni hozzátok, és a DJI-t meg felteszem ide előre, és akkor tudom venni az utat, esetleg bemutatom a belvárost, hogy néz ki. Oké, akkor induljunk el, és mindjárt jövök. Visszajöttem, közben meg kellett itt vágnom a videót, hívtak, volt egy ilyen vészhelyzeti hiba, ahol azonnal ki kellett mennem az első munkám előtt, így reggel. Általában van egy applikáció a telefonomon, és azon látom a munkákat, hogy hova kell menni, milyen jellegű hibákra készüljek, és hogyha kell, akkor ugye fel kell vennem bizonyos alkatrészeket az irodából, vagy akár a valamelyik disztribútortól. És valaki az éjszaka megrongált egy kaput, és az emberek nem tudtak kimenni az autóparkolóból, ilyen mélygarázsszerű. Nem tudtak kimenni, mert valaki, nem tudom, be akart jutni. Ez sokszor van ilyen, hogy el akarnak lopni biciklit, vagy ilyen elektromos rollert, vagy ilyen dolgokat, és ugye megpróbálnak bejutni a parkolóba. Szóval a biztonsági rendszerek itt nagyon, nagyon fontosak. Minden apartmanház, nem tudom Magyarországon hogy van, de minden apartmanháznak itt külön beléptető rendszere van, tehát nem lehet csak úgy kibemászkálni. Mindenkinek ugye van valami kártyája, vagy valami azonosító tag, amivel ugye minden ajtó biztosítva van, tehát nem tudnak csak úgy kibemászkálni idegenek. Általában még a liftet is mi vezéreljük, hogy ki hova mehet, tehát hogyha valaki, mit tudom én, van egy magas ilyen felhőkarcoló, például a Citybe egy ilyen 40 emeletes vagy 27 ilyen jó nagy épületeink is vannak, és hát ha valaki mondjuk a 30-on lakik, akkor neki van egy ilyen hozzáférési kártyája, amivel be tud menni ugye az előtérbe, hogyha van uszoda vagy gym, meg ilyenek, akkor oda is be tud menni, és csak arra az emeletre tud felmenni mondjuk a lifttel, ahol ő lakik. Tehát 30-on laksz, nem tudsz menni a 24-re. Ha van ott barátod, akkor meg kell kérned, hogy mondjuk lemész, felcsengetsz a kaputelefon, és hogy engedjen be, mert ugye ő meg a 30-ra nem tud felmenni. Tehát így mindenki be van korlátozva. Így próbálják ugye biztosítani, hogy idegenek ne tudjanak bejutni az épületbe, vagy kárt csinálni, mint például most ezt, hogy valaki összetör valamit. Aztán szóval a cég, ahol dolgozom, ez egy családi vállalkozás, van egy-két technikus, van 5-6 alvállalkozónk, ők csinálják meg az ilyen, tudom én, építenek új lakásokat, vagy új ilyen apartmanházakat, és akkor ők megcsinálják a kábelezési munkákat, és általában én az ilyen kiemelt ügyfelekért felelek, tehát ilyen megyek gyárakhoz, fontos ügyfelekhez,
és én szoktam átadni a rendszereket, illetve én programozom fel, én adom át a rendszereket az ügyfélnek. És ezen felül, ugye én is csinálok azért ilyen részt veszek a telepítési munkákba, de általában én hogy mondjam magyarul, az ilyen beállítós, programozós részét csinálom a munkáknak. Tehát nem kivétel, látjátok, most is megjavítottam egy kaput, tehát összekoszolom a kezemet, ez nem probléma, én szeretek ilyen kreatív lenni, javítani dolgokat. Közben lehet felkelni a napszemüveget, mert nem fog látni itt semmit. Igen, és mit szerettem volna még ebben kapcsolatban? Beszéltem az autóról, hogy ez milyen jó felszerelt, kényelmes, szeretem. Én a munkámat is szeretem egyébként, tehát hogy már tényleg 20 éve ezt csinálom. Ezt csináltam ugye Magyarországon, aztán 2016-ban mentem ki Londonba, ott egy majdnem 2 évig éltünk, és utána jöttünk ide. De erről is szerettem volna ebbe a videóba beszélni. A második felében, hogy kerültem én ide. Hát ez körülbelül egy ilyen 11 éves történet az életemben, amikor így jött egy sugallat, egy intuíció, hogy mi lenne, hogyha kipróbálnám magamat külföldön, és hát ugye mindenképpen angol nyelvű területbe gondolkodtam, és hát ugye Amerika az igazából nem tetszett, oda nem szeretnék menni. Kanadában rettentő hideg van, ugye Anglia az egy opció, illetve ugye Ausztrália, ami felkeltett az érdeklődésemet, hogy Ausztrália, ott mindig jó idő van, ugye az embernek az itt az eszébe, amúgy is imádom a vizet, meg a vízisportokat, és ugye elkezdtem ezen dolgozni, hogy lehet oda kijutni, vagy hát én nem gondoltam, hogy ez ilyen bonyolult. Az ember azt hinné, hogy vesz egy repülőjegyet, kimegy, aztán majd ott valamit kitölt, vagy esetleg kérvényezi, hogy ott marad. Hát ez nem így van. Egyébként hamar rájöttem, hogy ez egy elég összetett dolog, és ugye ide vízum kell, meg mindenféle megfelelés. Elkezdtem ezen dolgozni, hogy mit kellene ehhez teljesíteni, mik a feltételek, hogy lehet kimenni. És hát elkezdtem összeszedni, ugye elmentem a volt iskolámba, kellett kérni a bizonyítványomat, ugyanis én ilyen elektronikai végzettséggel vagyok, tehát villanyszerelő is, és a villanyszerelő az pont hiány szakma volt abban az időben, lehet, hogy ma is, azt nem tudom. És én avval tudtam pályázni, hogy villanyszerelő az hiány szakma Ausztráliába, és azzal be lehet jutni. Viszont ettől függetlenül ugye át kellett menni ilyen szűrőn, hogy hány éves vagy, hány pontot kapsz, milyen végzettséged van. Ugye kellett egy nyelvvizsgát tenni, ami azért valójában nem olyan egyszerű. Hát valamikor régről volt egy alapfokú angol nyelvvizsgám, de hát az ember nem használta, főleg Magyarországon, abba a közegbe egy ilyen vizsgát megtenni, ami ugye azért egy ilyen felsőfokú körül van. Ez nem volt egyszerű, szóval így nekiálltam, felfogadtam egy magántanárt, elkezdtem gőzerővel tanulni ugye a munka után, és hát egy olyan másfél év alatt felhozott olyan szintre, hogy tudjak írni ilyen angol esszéket, meg ezen a komplex teszten átmenjek, és hát beadtuk a vízumkérelmet, ugyan vártunk a nyelvvizsgára, mert az ugye elsőre nem sikerült, azért az nem volt egy egyszerű, így a kb. Nulláról másfél év alatt az elég megterhelő volt munka mellett. Na szóval úgy gondoltam, hogy addig, amíg várakozunk, addig kimentem Angliába, az nagyon sokat segített, hogy ugye egy angol környezetben az ember rá van kényszerülve, hogy angolul kell megoldani az életét. És hát ott Angliába, Londonba mentem el nyelvvizsgázni, és ott sikerült. Úgyhogy beadtuk az utolsó láncszemet, a nyelvvizsga papíromat, és hiszitek vagy sem, 2 napon belül meghívott az ausztrál állam, itt Dél-Ausztrália, konkrétan ez az állam, közben beszél az autó, hogy itt felajánlottak nekem egy permanent resident, ami ugye egy állandó tartózkodási engedélyevel, a szakmával. Az volt a feltétel, hogyha kijövök, elfogadom, akkor 2 évig nem hagyhatom el
az államot, tehát nem költözhetek el és nem vállalhatok más államba munkát, hogyha nem tudok olyan nagyon határozott indokot rá, hogy miért tenném ezt. Szóval idejöttünk, és itt telepettünk le. Ugye béreltünk házat, aztán én azt tudtam előre, hogy ezeket a szakmákat, ugye ez attól függ, hogy mi a szakmád, de 90%-át a szakmáknak Ausztrália nem fogadja csak úgy el, tehát csinálnod kell vagy különbözeti vizsgát, vagy valamit, attól függ, hogy mit csinálsz. Ugye ismerek itt önöt, aki például ügyvéd, kijött, és akkor itt újra megcsinált az egyetemet, már nem fogadták el neki a magyar. Tehát, hogy mi azt hiszük, hogy hát a magyarországi végzettségek azok világszintűek, hát Ausztráliában nem. Szóval én már előre ezt tudtam, és már én előre beiratkoztam itt iskolába, mielőtt kiérkeztem volna. Szóval, ahogy kijöttem, én egyből elmentem, megcsináltam újra az összes képesítést, ami ehhez a munkakörhöz kell, és hát ugye kerestem, van ilyen munkakereső program, ahol beütött, hogy mi a végzettséged, és akkor feljöttek ilyen találatok, és gyakorlatilag egyetlen egy helyre küldtem el az önéletrajzomat, oda be is hívtak, elbeszélgettünk, mondtam, hogy heteken belül megszerzem, vagy egy hónapon belül megszerzem az itteni engedélyt, és mivel volt egy ugye angliai referenciám is, tehát hogy az nagyon sokat segített, és ők fel is vettek, ez az olasz cég, azóta náluk vagyok, én imádom. Ők is szeretnek, úgyhogy gyakorlatilag ilyen családtag lett az ember. Én lojális vagyok, tehát teljesen normális a csapat. A kollégáim is nagyon vegyes a felhozatal, ugye a másik technikus kollégám ő kínai, a menedzserem az ausztrál, a cégtulaj az olasz, a kollégám most, akit az irodába felvettünk, srác, ő például szerb. Szóval így teljesen ilyen international a csapat, de tök jó, én imádom. Szóval a lényeg, hogy azért nem egyszerű ide kijutni. Főleg most már nem vagyok képben, hogy a vízarendszer mennyit szigorodott, vagy most éppen mi a szituáció, ugye ehhez azért érdemes megkeresni olyan szakembereket, akik ugye ezt nap mint nap nyomon követik, és képben vannak, hogy mit, hogyan kell csinálni, jelentkezni. De tényleg azért az embernek az egóját otthon kell hagyni. Tehát aki ilyenen töri a fejét, akárki voltál Magyarországon, vagy bárhol máshol, ide kijössz, itt senkit nem ismersz, nincsenek itteni referenciáid, az ausztrálok azért nagyon-nagyon szeretik, hogyha ausztrál referenciáid vannak, ugye nagyon nehéz az első munkát szerintem így megszerezni, nekem valahogy szerencsém is volt, illetve jó a szakmám, tehát hogy ez nagyon keresett volt, szerintem most is. Szóval igen, tehát hátra kell hagyni az egódat, az egzisztenciát, mindent, tehát hogy ide kijöttem gyakorlatilag egy bőröntel a reptéren, senkit nem ismertem. Annyi, hogy volt egy lakás, ahova tudtunk menni, ezt előre kibéreltem a netem, és így ennyi. Tehát, hogy így a nulláról felépíteni újra az embernek az életét, ez teljesen kihívás, és én amúgy pozitívan éltem meg, tehát én abszolút nem voltam ezzel kétségbe, hogy nem fogom tudni megállni a helyemet. Ugye Angliában is egyszer újra kezdtem, ugye ezt meg kellett ismételnem újra egy angol nyelvterületem, és én nem bántam meg, tehát ez egy hatalmas élettapasztalat az embernek, hatalmas, amikor kilépsz a komfortzónádból, akkor fejlődsz. Tehát az ember ben van a komfortzónájába, akkor nem fejlődik. Ha ugyanannyit tudsz, mint tegnap, akkor nem fejlődtél semmit. Nekem ez az elvem. És hát a szakmában is itt folyamatosan képezni kell magunkat, tehát ez nem olyan, hogy jó, most én megtanultam mindent, és akkor jó vagyok. Nem, tehát, hogy itt folyamatosan jönnek új rendszerek, új panelek, még a megszokott rendszer is átállnak másik szoftverre, szóval itt az embernek folyamatosan tanulnia kell. Én is megyek folyamatosan tréningekre, le kell vizsgáznom
újfajta rendszerekből. Ugye ezt az ügyfelek van, ahol kérik is külön, tehát most azért elmegyek egy olyan helyre, például az egyik ügyfelünk mondjuk az ausztrál tengeralattjáróknak, az ilyen nukleáris tengeralattjáróknak az alkatrészét javítja, annak az irodájából, de csak kísérettel lehet mászkálni, de gyakorlatilag telefont be se vihetek. Szóval ilyen ügyfelek azért megkövetelik, hogy az ember, akit odahívnak, az legyen mondjuk képesítve arról a rendszerről, tehát erről tudjon is bemutatni valamit. Ja, szóval ma karbantartok. Az első munka egy ilyen 10 emeletes épületnek, át kell néznem a beléptetőjét, a kamerarendszerét, van egy-két extra kérésük, meg nem is telefonszisztem, inkább a TV, tehát hogy az antenna rendszerese egy ilyen épületnek amúgy. Avval volt valami kérdés, majd elolvasom. Úgyhogy mindjárt megérkezek. Aztán majd a másik kamerám meg ugye láttok városról felvételeket, ugye Delét hogy néz ki. És itt nem is lesz egyszerű parkolni, ahogy nézem megint. Na és ez a Nine News, azaz az itteni tévécsatornának a főépülete, ide jöttem most. Oké, végeztem a helyi tévének a karbantartásával. Megnéztem, ugye nekik a beléptető rendszerem volt ilyen általános check. Át kellett nézni, hogy minden jó, minden ajtó zár, minden úgy van, ahogy kell, hogy legyen programozva. Aztán még meg akarom nézni az interneten, mert ez amit meséltem, hogy a part... belebeszélnek. Szóval amit szerettem volna mesélni nektek, hogy az előző videóban említettem, hogy így a parton van ez a valamilyen fajta mérgezés, ez egyre kezd, hogy mondjam, rosszabb lenni. Szóval rengeteg állat elpusztult, de tényleg, tehát cápák így a méteres vízbe kepesztetnek, aztán megdöglenek, ráják egy csomó, ezek a különleges sárkányhalak, amit a múltkor mutattam, mindenféle halak, kagylók, tehát ilyen tömeges pusztulás van, ami ugye elég borzasztó így látni. Ugye hírekben is, meg egy csomóan a Facebookon posztolják, ilyen tagolyok, ilyen különféle csoportokba, vízzel kapcsolatos ilyen búvárok szokták posztolni, hogy milyen a láthatóság, és tehát van úgy, hogy egy méternél tovább nem látsz, mert olyan, mint valami borsólevesből lenni, tehát hogy helyeken olyan zöld a víz, de tényleg. Aztán láttam a biológusok, tengerbiológusok ezerrel dolgoznak az ügyön. Ugye próbálják azt is mondani, hogy a globális felmelegedés miatt van, hogy sokkal melegebb a víz, mint hogy kellene legyen ilyenkor, tehát így az évszakok is el vannak csúszva. Amit mi tényleg észre is vettünk, hogy az utóbbi telek, azok tényleg elég enyhék voltak. Közben figyeljük, hogy gyalogosokat el ne üssünk. Ja igen, tehát hogy melegebb az idő, de szerintem ez Magyarországon is igaz, hogy később vagy korábban kezdődnek már az évszakok, vagy hosszabbak az évszakok. Ugye láttam tavaly a hírekben, hogy Európában is ilyen 40 fokok fölött mértek, tehát meg szárazság volt. Úgyhogy biztos, hogy ez is belejátszhat, vagy beleszólhat a folyamatokba. De ugye sokan beszélgettünk erről a Facebookon is, hogy tehát nincs kizárva bármilyen más külső beavatkozás, akár szándékos vagy szándéktalanul, amiről ugye az ember mindig belepiszkál a rendszerekbe, és ugye fogalma nincs, hogy mi lesz a kimenetele. Ugyanez volt, egy cikket olvastam nemrég, például ugye haltak el a korallok Hawaii körül, így kifehéredtek, és mind a csontváz így mind meghaltak, és
évekig kutatták a kutatók, hogy mi áll mögötte, ott is volt, hogy a éghajlatváltozás, meg mérgezés, meg minden. És képzeljétek el, hisztek vagy sem, a naptej. Az a krém, amivel az emberek bekenik magukat a strandolók, és bemennek a vízbe. Na, a naptejben egy olyan összetevő volt, ami kiírtja a korallokat. Azóta Hawaiian elvileg tilos használni naptejet. Tehát, hogy ennyi. Tehát, hogy valamit feltalálunk, valamit belepiszkálunk a rendszerbe, és évek múlva, vagy talán sose évünk rá, hogy éppen mi okoztuk ezt a problémát is. De ami elkeserítő, mert tegnap beszéltem az egyik barátommal, egy görög srác, ő minden hétvégén jár ki horgászni az óceánra, és mondta, hogy 2 hete egyszerűen egy darab halat nem fogott. Pedig előtte szokott 20-30 darabokat mindig. És mondja, hogy semmi nem volt. Tehát, hogy ez így folytatódik, akkor ugye úgy kb. Nem lesz hal az óceánban hamarosan. Úgyhogy ez nem túl jó. Remélem találnak rá valami megoldást, mert azért tényleg a természet az nem lehet legyártani, nem tudjuk pótolni. Szóval ez kicsit bosszantó. Jó, szerintem elmondtam, amit szerettem volna mára. Úgyhogy üdvözlet mindenkinek a monitorüveg túlsó oldalán, és találkozunk a következő videóban hamarosan, ami szerintem vasárnap jön. Úgy próbálom ütemezni őket, hogy kb. Vasárnap mindig legyen videó, mikor felkeltek, és ha így hétközben van, az már egy extra. Jó? De jók legyetek! Sziasztok!